Dr. Gelóci Pál vagyok, és én főleg az esztetikai fogászattal foglalkozom, és abban szoktam előadásokat tartani. Ez most már a második előadás, amit tartottam itt az Upgrade-en, és a Dental World-ön hát már régóta szoktam kurzusokat is tartani. Most az adhezív ragasztásról volt szó, ugye, ez egy elég bonyolult folyamat, és rengeteg anyag, többféle variációban van a piacon, és ez eléggé megzavarta a szakmát, és próbáltam ennek egy kicsit helybe igazítást csinálni ebben a témában. Azt hiszem hogy tudni kell, hogy mikor kell adhezívan ragasztani, és mikor nem. Tehát mikor nem kötelező. Tehát ez egy fontos, hogy ezt el tudják dönteni a fogorvosok. És akkor is tudni kell, hogy mikor melyik ragasztóval kell dolgozni. Mert sajnos itt sok variáció van ebben, és ezt a döntést próbálják meghozni. Remélhetőleg abban valamit tudtam útbaigazítást adni nekik. Hát mindig tekintetbe kell venni elsősorban az, hogy mennyi retenció van a csonkon. Tehát ez egy alapvető vízválasztó, hogy mondjam, hogy van retenció, vagy sincs. Ugyanakkor ugye az, amit még tekintetbe kell venni, az, hogy az mennyire tudunk izolálni azt a területet, mikor ragasztunk, hogy milyen anyagból van az, amit szeretnék ragasztani, és annak is meg kell tudni, hogy az az anyag, amelyet akarunk ragasztani, hogy az elég vastag-e ahhoz, hogy azt a ragasztó elbírja, vagy vékonyabb, és esetleg egy erősebb ragasztót kellene használni, ugye? És nem utolsó sorban kellene tudni, hogy mire fogunk ragasztani. Tehát, hogy az a csonk főleg milyen anyagból van, tehát főleg dentin, főleg zománc, a kettőnek kombináció, illetve, hogy milyen tömőanyagok vannak még a fogban, ugye, tehát ez befolyásolja a döntésünket. Hát sajnos sok hiba van. A hiba lehetőség megvan, ugye, miután ez egy bonyolult eljárás, mikor adhezívan ragasztunk. Az egyik az, hogy nem megfelelő anyagot kombinálnak. Tehát bár a látszat az, hogy a kompozit és bond, de ez nem igaz, több fajta van, és még cégen belül is van olyan anyagok, amelyek nem igazából kompatibilisek egymással. Tehát ez egy gyakori probléma, hogy mivel tudunk összepárosítani. Hát mert ez az alapja az egész adhezív fogászatnak, és hát most az indirektről van szó, de enélkül ugye a fémmentes restaurációknak egy nagy része nem tudunk másképpen rögzíteni a fogon. Tehát az üvegionomert cementek, cirkónium esetében, és hogyha jó retenció van, akkor ez tud működni, de az összes többire igazából egy adhezív ragasztó kell, és azon belül is ugye sok fajta van, és különböző esetekben egy vagy más ragasztót kéne használni. Én nagyon szeretem az Upgrade konferenciát, én szerintem ez egy ilyen barátságos környezetben vagyunk, az emberek azért jönnek ide, hogy tanuljanak. Tehát itt a hangsúly inkább azt hiszem itt a kongresszuson van, és nem annyira a kiállításon van, az is nagyon jó, de itt főleg a tanuláson van, ugye, mint a Dental World egy kicsit fordítva, ott is remek előadók vannak, és nagy súlyt fektetnek az edukációra, de ott igazából ugye előtérben vannak ugye a kiállítók. A 2026-os Upgrade konferencia, ahol remélem én is fogok részt venni, és ott is nagyon sok előadó, amit hasznos információhoz fognak jutni.